Sziasztok, én Dodmajor vagyok, és ez egy kis bejelentő videó lesz, ugyanis új csatornám van. A linket majd a videó alatt kiírom, és meg annyit szeretnék elmondani, hogy lesz akkor majd végigjátszás GTA San Andreasból, de mostantól videók már csak az új csatornán lesznek. És még annyit szeretnék megkérni, hogy mindenki, aki néz ezt a videót, az iratkozzon fel a másik csatornára, aki ezen is fő volt iratkozva, meg persze más is, akinek tetszik a csatorna. És akkor mostantól már ott lesznek videók valami miatt. Most lényegtelen, hogy mi miatt csináltam új csatornát, az lényegtelen nektek. Na, ami várható arra a csatornára, várható GTA San Andreas végigjátszás egyedül, csalás nélkül, tehát természetesen egyedül csinálom, rendesen, mintha még nem is ismernénk semmilyen kódot a játékban. Meg várható Call of Duty 4 végigjátszás egyjátékos, szintén egyedül, csalások nélkül. Meg a Metin sorozatot folytatni fogjuk, de viszont nem ketten, hanem hárman. Majd itt lesz velem Tabó és Diamond 10 is. De viszont nem ebbe a Metinbe, a PUMT2-be, hanem egy másik Metinbe, majd hogyha lesz első rész és föl lesz töltve, akkor majd meglátjátok, hogy melyik Metinbe. Melyik Metint fogjuk végigülni. Reméljük most már Tabó nem fogja meggondolni magát, és abba hagyni a játékot, mert most beszélgettünk, hogy ez tetszik neki ez a Metin, ez tényleg nem hagyja abba, majd meglátjuk. Szerintem ezt is abba fogja hagyni egy idő után, de bár igaz a másik Metinnel sokat játszottunk, tehát azért. És nem úgy fogunk kezdeni, hogy becsempészett abba a kariába 200 vagy 300 vagy mennyi rögöt, hanem tiszta alapkarikkal fogunk majd kezdeni. Mely ott is vannak rögök, amelyik Metinen majd fogunk játszani. Én pont most töltöm, itt alul látszik. Ez a kis bejelentő videó csak ennyi lett volna. Sziasztok!